Óriási szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, rapid tesztünk lesz, amelynek alanya a Honor 600 Lite. Ami itt van a kezemben, mint látjátok, egész csinos így a hátlap tekintetében. Szóval azt mondanám, hogy ez egy korrekt, jól összerakott készülék benyomását kelti így első blikre, de hát ugye vannak bizonyos problémáim. Kezdjük a legfontosabb problémával, ez pedig az árazás. Magyarországon ez 8 GB RAM-mal és 128 GB nem bővíthető belső tárhellyel 130 000 forintot kóstál a kártyafüggetlen piacon, ami nagyon sok pénz. Ha 256 GB-ra van szükséged, akkor már 150 000 forintot leszel szíves fizetni. Szóval, hogy ez egy drága telefon ahhoz képest, hogy mit tud. Na de közben meg az van, hogy a Honornál ez a Lite széria, ugye a Magic szériának is van Lite modelljei, meg ugye a számozott szériának is vannak Lite modelljei. Ez mindig egy picit hamarabb jön, mint a konkrét nagy testvér, jelen esetben ugye a Honor 600 és a 600 Pro, viszont semmi köze nincs hozzájuk, soha nem is volt, tehát hogy ez még csak formatervben sem nagyon hasonlít, de tudásban aztán pláne egy teljesen másik iskola, egy teljesen másik kategória, és ez is inkább ez a, hát ugye eddig azt mondtuk volna erre, hogy középkategóriás, most már inkább azt mondjuk, hogy alsó középkategóriás termék, ezért a kategóriára 130 000 forintot kérni kicsit túlzás, de a Honornál ugye azt mondják, hogy hát mindig az operátori, vagyis a szolgáltatói piac az, ami a leginkább érdekes, és ott már most vannak kedvezőbb ajánlatok, mint a kártyafüggetlen jelenlét, de mi nekünk ugye a kártyafüggetlen piacból kell kiindulni. Na most, ugye maga a telefon egy kifejezetten szép holmi. Egyrészt nagyon kecses, 7,35 mm vastag csupán, ebben mondjuk a kameraszigetet nem számolják bele, és nem is nagyon nehéz, nagyon jó a súlyelosztása, és ennek ellenére benne van egy jókora akkumulátor, amely 6520 mAh, és ez mindenképpen azt jelzi, hogy szépen összerakták ezt a készülékházat. Na most a külsejét tekintve az érdekes, hogy hát formavilága nagyon erősen idéz egy iPhone-t, ugye a sarkok lekerekítése is nagyon hasonló, megvan az oldalán kameragomb, amit lehet simogatni, meg be is lehet nyomni, hát kellett ez, mint egy falatkenyér, plusz ugye az előlapon, az előlapi kamera az konkrétan egy kapszulában van, ami ugye magát a kamerát és a szenzorokat rejti. Szóval, hogy sok szempontból kicsit megpróbál az iPhone-ra hajazni, és még az a menü is, amiben váltogatott, hogy mi legyen a funkció ennek az oldalsó simogatós izének, az is olyan, mintha az iPhone-ból költözött volna át. Van egy 6,6 hüvelykes 1200x2600 pixeles megjelenítőnk, ez egy korrekt kijelző, egyrészt 120 Hz a maximum képfrissítése, másrészt pedig, hát ugye ez egy 3840 Hz-es PWM-et tud, ami szemfájósoknak, illetve fejfájósoknak kifejezetten hasznos, és a maximális fénysűrűsége is korrekt, hát ugye a Honor beszél ilyen 6000 nitekről itt, ami hát teljesen el van rugaszkodva a valóságtól, de hogyha mi kimérjük rendesen, akkor is egy nagyon rendben levő fénysűrűséggel fogunk találkozni, ilyen 2000 nit körül áll meg, ami ebben a kategóriában abszolút oké. De hát ugye van egy kis problémánk is, ez pedig a hardware, de mielőtt erre rátérnék, még mondjuk el, hogy eddigi a Honor ugye mindig azt mondta, hogy nagyon fontos nekik, hogy mennyire ellenálló a telefon így külsőre. Most egy IP66-os védelme van, tehát vízzel és porral szemben is ellenálló, és hát ugye most azt csinálták, hogy a keretet azt lecserélték alumíniumra, nem pedig műanyag, és azt mondják, hogy az átlagnál jobban bírja az eséseket, meg az egyéb gyűrődéseket, amik a hétköznapok során előfordulhatnak, de most annyira nem voltak bátrak, mint legutóbb, amikor küldtek hozzá különböző kínzóeszközöket is, tehát most nem dobálgattuk ide-oda a telefon, szóval nem tudom nektek megmondani, hogy ez ténylegesen hozza azt, amit a Honor ígér, de remélhetőleg igen, mert nagyon sok más előnye ennek a telefonnak nem lesz így az árcéduláját tekintve, szóval adjuk meg neki ezt a fort, de alapvetően azért tényleg az van, hogy ahhoz képest, hogy milyen kis kecses, ahhoz képest meglehetősen ellenálló, és relatív szép is. Na de van egy hardveres problémánk, és ez pedig az, hogy ebben egy MediaTek Dimensity 7100 Elite nevű chipset van. Hát nem tudom mitől elit, mert ez a 7025-nek egy kicsit felpumpált változata, egy 6 nanométeres csíkszélességgel készülő chipset, de ő teljesen régi módi magokkal, 4 Cortex A78, 4 Cortex A55, 2,4, illetve 2 GHz-es órajelen, és egy kétmagos Mali G610-es GPU-val, ami hát előre láthatóan sem túl acélos, és amikor elkezdett használni a telefont, akkor rájössz, hogy igen, ez a hardware ez kicsit karcsú. Nem csak azért, mert így a mindennapi használat során is érzel ilyen komótosságot, ilyen
kicsit ilyen ráérős a rendszer, hanem azért is, mert amikor a multimédiás képességekről értekezünk majd, akkor kiderül, hogy az nagyon-nagyon erősen korlátozza ez a hardware azt a képességet, amit a kamerákból ki lehet hozni, mind fotó, mind videó kapcsán. Szóval ez egy gyenge vas. Már nem csak úgy gyenge, hogy úgy általánosságban, hanem ehhez az árcímkéhez képest aztán pláne nagyon vérszegény. Van egy Android 16-unk egy macOS 10-zel. A Honor ígér 6 év főverzió frissítést, az nagyon sok, tehát ennyit ebben a kategóriában kevesen ígérnek. A macOS 10 pedig egy kifejezetten kellemes rendszer. Ugye, ha drágább Honor telefonokon ilyen liquid glassos utánérzés is van, szerintem ezt nem merték bevállalni ennél a karcsú hardware-nél, szóval itt ezzel nem kell küzdjél. De ugyanakkor viszont rengeteg beépített AI funkció van benne, és azt kell mondjam, hogy a Honor szép csendben egész jól feljött ebben az AI történetben, mert ugye támogat kisebb nyelveket is, mint amilyen a magyar, és ezen keresztül tud az írássegéddel, a tolmáccsal, a kijelző feliratozással, a videók alá feliratozással is dolgozni. Pár helyen hiányoznak így a nyelvi beállítási lehetőségek, például a diktafonból leíratot csak a nagy nyelveken tudsz csinálni, miközben máshol megérti a magyar szöveget, szóval ez egy picit ilyen furcsa, de szerintem ez csak időkérdése is meg fogják oldani. Van egy ilyen elmetér jellegű dolog, hogy be tudsz dobálni screenshotokat egy ilyen folyamba, és akkor vissza tudsz rá emlékezni, ez csak 3 ujjat le kell húzni a kijelzőn, és egyből oda kerül a screenshot. Szóval, hogy ilyen apróságokat tud, kifejezetten kellemes, nem tolakodó, és mégis vannak hasznos részei. Szóval, hogy az a fajta AI megoldás, amit a Honor belerak, az ahhoz képest, hogy nincsen nagy dobra verve, meg nem, nincs mellett semmiféle csinnadratta, egy korrekt AI eszköztár, ami ténylegesen tud hasznos funkciókat, így a mindennapok során is. Bloatware nincs, reklámok sincsenek, hanem egy picit az eleinte egy kicsit sokat traktál mindenféle ilyen javaslatokkal a rendszer, hogy ezt is próbált ki, meg azt is állítsd be, de aztán ezek is elmúlnak, és egy nagyon kellemes és korrektül használható dolog lesz. Igazából nincs hát semmi olyan, amire ne lenne szükséged. Honor alkalmazások vannak rajta, Google alkalmazások vannak rajta, meg rárakták a Facebookot, nem tudjuk, hogy miért, de egyébként egy teljesen letisztult rendszer, és nagyon szépen és jól lehet paraméterezni, kifejezetten barátságos a működtetése, nagyon jó a színvilága, és korrekt a logikája. Ráadásul ugye ebbe is benne van a Magic portál, ugye az oldalra húzogatható tartalmakkal, meg benne van ez a dinamikus kapszula, mágikus kapszula, ahogy a Honor hívja, ami tényleg tökre jól alkalmazkodik mindenféle háttérfutó tevékenység megjelenítéséhez. Szóval egy összeszedett felület, csak egy picit döcög, de egyébként, hogyha a logikáját és a kialakítását nézem, akkor korrekt. Ami nem korrekt, ez a kamera. Ugye van 2 kameránk, egy 108 megapixeles főkamera, ez valószínűleg egy ISOCELL HM6 a Samsungtól, és van egy 5 megapixeles ultraszéles, nem is tudom ki gyártja, nem is derült ki, pedig megpróbáltam belőle kiszedni ezt az információt, de lényegben mindegy, mert az egy nagyon-nagyon-nagyon jelzésértékű kamera ez az ultraszéles. Maga a felmontása sem elég, a minősége pedig tényleg nagyon alsópolcos. Este egyáltalán ne csinálja vele semmit, nappal még ilyen hangulatosabb képeket talán lehet vele lőni, de egyébként tényleg elég felejthető. És sajnos a 108 megapixeles főkamera is egy pici szenzor. Ezzel a 108 megapixel ez a hardware rettenetesen küzd. Valahol a menübe el van dugva, hogy te teljes felbontásban tudjál lőni fotót, ne erőltesd, marha hosszú lesz az áridő, illetve hát főleg a mentési idő, és nem lesznek jók a képeid, és sajnos az van, hogy bár ugye ilyen pixel binneléssel állítja elő a 12 megapixeles fotókat, de sem a kétszeres, sem a háromszoros szenzorzoom nem lesz elég jó, és a főkamera lebinnelt képei sem elég jók. Egyrészt nagyon sok a vonalérességbeli bizonytalanság, marha sokat próbál mosni az algoritmus, hogy eltüntesse a képzajt, kiégnek a világosabb részek, tehát dinamikában sem igazán ügyes, szóval, hogy ez egy gyengécske kamera, hiába a 108 megapixel van ráírva, a megapixel és a képminőség egyáltalán nem korrelál egymáshoz, ezt már sokszor elmondtuk, és egy ékes példa erre a Honor 600 Lite, hogy miért mondjuk el ezt mindig. Ha fotózol vele, akkor ugye nappal még így emészhetőek a fotóid, este már nagyon gyenge lesz, van külön éjszakai mód, be lehet kapcsolni, ez megnöveli az áridőt abban az esetben, hogyha nagyon sötét a táj, de egyébként, ha meg nem kapcsolod be, akkor sincs semmi. Videózni pedig Full HD-ban tud 30 FPS-sel, mindenféle stabilizáció nélkül, amitől nagyon remegősek lesznek a mozgás közbeni felvételeid, nem lehet szenzort váltani menet közben, tehát vagy az ultraszélessel videózol, vagy a főkamerával.
Bármelyikkel is teszed, nem lesznek igazán jók az eredmények, sem a vonalérség, sem a dinamika nem elég jó, de az ultraszélessel pedig este aztán pláne ne csináljál semmit, mert az egészen rettenetes. Az előlapi kamera pedig 16 megapixeles, hát ott is azon, hogy dinamikával van gond, és a videónál is ugyanez a szitu, nappal még csak-csak, de ott is nagyon rázkódós az eredmény, este pedig egészen szörnyű lesz az előlapi kamera képessége is. Szóval én azt mondom, hogy ez sem fotóban, sem videóban nem hozza azt a szintet, amit egyébként egy 130 000 forintos telefontól elvárnék. Amiben viszont hozza a szintet, az az akkumulátor, ugye 6520 mAh, szilícium-szén akkumulátor, ez nagyon jól bírja. Egyrészt az éme egyébként sem fogod annyit nyeztetni, hiszen nem egy túlságosan erős hardware. Másrészt pedig egyébként is egy nagy telepe ebben a méretben. Ez azt jelenti, hogy a 2 napos üzemidő az nagyon vidáman benne van, ha takarékoskodsz, akkor 3 nap is lehet. És ugye azt mondja a Honor, hogy van egy 45 wattos vezetékes töltés, ez biztos így van, csak ahhoz kell a saját töltőfejük, amit hát ugye utólag vehetsz meg néhány ezer forintért, vagy használsz egy PD töltőfejet, de azzal 21 watt lesz a töltési sebességed, ezt mindenféle töltőfejjel próbáltam, és ennél többet nem tudtam belőle kifacsarni, szóval, hogy itt is lenne még tennivaló. Én adatkommunikációs szempontból pedig a szokásos 5G, Wi-Fi 6, 2.0-ás Type-C, viszont amit el kell mondjak, hogy meglepően jól szól a sztereóban, kihangosított állapotban, ez mindenképpen a javára írandó. Na és akkor lassan összegezzünk, mert lehet, hogy kicsit sokat is beszélek egy ilyen középkategóriás jószágról. Ugye az van, hogy ez nem a Honor 600-nak a butított változata, ez egy teljesen másik telefon, csak véletlenül ugyanaz a neve, hogy Honor 600 Lite, és ez elég light, tehát hogy tényleg ez rendesen ki van könnyítve, ha úgy tetszik. Ennek ugye az az eredménye, hogy jóval drágában adják, mint kéne neki. Mert hogyha körülnézel a piacon, ennyi pénzre mit kapsz még? Akkor kapsz Redmi Note 15 Pro 5G-t, kapsz Galaxy A36-ot, kapsz Motorola Edge 60 Fusion-t, vagy például kapsz Poco X8 Pro-t. Szóval, hogy rengeteg szuper telefont kapsz, amik minden szempontból jobbak, mint ez a Honor telefon. Szóval, hogy egyáltalán nincsen esély a kártyafüggetlen piacon ilyen árazás mellett, ezt most megmondom. Ugyanakkor már most látszik, hogy itt Magyarországon bizonyos szolgáltatók kifejezetten kecsegtető áron listázzák. Láttam a Magenta szolgáltatónál 107 000 forintért ezt a terméket, úgy, hogy az már a 256 GB-os tárhelyen jön, és még egy headsetet is adnak ajándékba. Tehát valószínűleg ez egy tipikusan ilyen szolgáltatói telefon, lesznek rá akciók, lesznek rá szerződés hosszabbítások, lesznek rá új ügyfélbevonzó ajánlatok, lesznek rá bundle-ök, tehát hogy az operátoroknál ez valószínűleg fog menni, de a kártyafüggetlen piacon ezen az árponton konkrétan semmi esélye nincsen. Úgyhogy ennyit kell tudnotok a Honor 600 Lite-ról. Van egy cikkünk a Mobil Arénán, hogyha több mérési eredményt, meg képen, meg videót szeretné nézegetni, akkor kattints rá, beraktam ide a leírásba. Ha pedig úgy érzed, hogy ez nem volt egy haszontalan tartalom a számodra, és még örömmel nézni hasonló videókat ezen a csatornán, hogy óriási lehetőség kapujában állsz, mert itt mellettem levő gombokat megnyomod fel, lesz iratkozva. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézed meg ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető és tántoríthatatlan figyelmed, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!